Sziasztok srácok, a mai videóban a Codename Modern Warfare-nek a történetét fogom nektek elmesélni, ott faszal minőségben, tehát már azért bocsánatot kérek, hogy egyáltalán olvasom a küldetéseket, pedig már rengetegszer játszottam a játékkal. Egyszerűen minden, de egyszerűen annyira régen videóztam srácok, és elnézést, hogy később, vagy nagyon sokáig nem volt videó, csak egyszerűen nem volt kedvem. De most megpróbálom újra besűríteni, igaz nem sokára suli, de megpróbálom azért besűríteni még suliba is a videózás néha, mert azért nyilván kell. Jó szórakozást szeretnék kívánni ez az útvasszar videóhoz, de azért remélem, hogy aminek át kéne jönnie, az át fog jönni nektek. Ha szeretnétek még mondjuk hasonlókat, mindenképpen dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, meg ilyenek. Szóval csumi-csumi. Nekilátnánk ténylegesen a Call of Duty 4 Modern Warfare-nek a sztoriához. Azelőtt el szeretném néhány ilyen dolgot mondani, vagy nem tudom, hogy mondják ezt, mikor hát voltak események, amik erről jó, hogyha tudunk a játékhoz. Tehát, ami ugye megelőzi a játékot, az a Csernobili katasztrófa. És igazából szerintem ez az egy ilyen történelmi esemény, ami úgymond befolyásolja a játékot talán, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt, de szerintem igen. Tehát ez az egy. Szóval majd lesz szó itt. Ja, a másik az, amit, hogy a neveket, lesz néhány olyan dolog, amit nem fog tudni helyesen kimondani, mert vagy ukrán, vagy rossz, vagy nem tudom. De egyébként no hate meg ilyenek, tehát egyiket se utálom, se Ukrajnát, se Oroszország így háború alatt, tehát ez így most így semmi ilyen politika vagy ilyesmi. De akkor kezdjük is el, most már tényleg. Szóval a legelső küldetés ugye a Blackout, ami igazából egy kiszabadítós mission, mert a Task Force 141 a brit különleges egységnek az egyik katonáját fogságba ejtették, Nikolajt. A Task Force 141, tehát most akikről beszélünk, mint Task Force 141, ez Price, Ghost, Gáz és Soap. Hárman elmennek, igazából van egy kis segítségük, ugye az orosz Spentas katonáktól, most lehet, hogy nagy hülyeséget mondtam, de orosz katonáktól még kapnak segítséget, szóval ja, tehát Kamarov őrmesteréktől kapnak segítséget. Igazából elmennek, kiszabadítják Nikolajt, és ennyi az első misszió. A második misszió már egy fokkal más, ami hogy már nem brit különleges egységnél vagyunk, tehát SCS-nél mondjuk, hanem USMC-nél. Méghozzá a következő küldetés a Charlie Don't Surf, amit igazából úgy is lehetne mondani, hogy téves hívás, úgymond. Mert ebben a küldetésben a USMC, tehát az amerikai tengerészgyalogság elmennek Al-Assad valószínűleges búvóhelyére, és kiderül, hogy amúgy semmi nem történt, mert igazából Al-Assad nem közvetített élőben egyik csatornán se. Úgyhogy a második küldetés igazából annyiról szólt, hogy rengeteg helyet végigjártak ők is, megtalálják ezt a bizonyos Khaled al-Assadot, hogy igen, de nem találták meg, na jó, nem találták meg, és igazából a következő küldetés folytatódik, mikor már egy másik helyszínre megy a USMC, ez már a harmadik küldetés, a BOG, az igazi, tényleg az igazi BOG, amikor konkrétan minden romba, mindenhol tűz, tank, igazából ezt nem lehetne úgymond máshogy elmondani, de szerintem az egy eléggé jó mission, nekem az egyik kedvenc küldetésem, az egyik kedvenc pályám a multiplayer, és hogyha multiplayerről is akartok videót, akkor like. Szóval az egyik kedvenc pályám multiplayerbe, és hát itt is igazából azt hiszem, hogy megvan Al-Assadnak az igazi búvóhelye, de nincs meg, tehát fucked up. Igazából a negyedik küldetésre már visszaváltunk az SCS-re, méghozzá a brit különleges egységre, mikor is Nikolajt meg kiszabadították, és repülővel mentek volna a következő helyszínre, ugyanis de a ultranacionalisták megelőzik őket, mivel hogy egy rakétával lelövik a helikoptert, és az leesik. Így Price, Gaz, Soap, Nikolaj megpróbálnak kijutni. Megpróbálnak megmenekülni négyen egy egész ultranacionalista táborból, de nem fogják el őket nyilván, de én ezt a küldetést nem annyira szeretem, mert fúj. Úgyhogy nem.
Az nem jó küldetés, érted? Az nem jó az a küldetés. Ez a sztori küldetés, az a second év, amikor is egy óriási történeti fordulat fog következni a Call of Duty történelmében. Ugyanis egy bizonyos Vladimir Makarov nevű hadnagy egy óriási döntést tesz meg szerintem, amivel az egész trilógiát magába fogja vonni. Ugyanis mikor a USMC, tehát az amerikai tengerészgyalogság elmentek az utolsó lehetséges helyre, akkor bizony ez a bizonyos Vladimir Makarov, ez a bizonyos Vladimir Makarov Al-Assadnak az egyik hadnagya, detonál egy atombombát ott a közel-keleten, és konkrétan 30 000 ember és az egész csapat meghal, és köztük a szereplőnk is, hogy is hívják a szereplőt? A szemszögéből, tehát meghal az az ember is, akinek a szemszögéből néztük a USMC-nek a történeteit, aki nem más, mint Paul Jackson őrmester, és ugye, mint mondtam, az egész csapat is belehal, plusz még 30 000 civil, tehát egy olyan dolgot csinált ez a Vladimir Makarov, amivel beléte magát a Modern Warfare-nek a történetébe. Megvan a küldetés, méghozzá szám szerint a 6. küldetés, amivel már meg fogják találni Zakhavet, spoiler, ami nem más, mint a Safe House, ugyanis Task Force 141 Kamarov segítségével eljutnak Azerbajdzsánba, és ott rengeteg helyet körbejárnak, de végül egy farmon megtalálják Al-Assadot és faggatni kezdik, hogy honnan szerezte az atombombát. Annyira könnyű, hogy Al-Assad nem mond semmit, erre kap egy félre sikerült telefonhívást, és nem más hívta őt, mint Imran Zakhaev volt vezére, akit már ugye beugrik Price-nak egy ilyen emlék, hogy ő ezt a Price-ot, ezt a Zakhaevet már egyszer megölte, idézőjelbe. És a következő 2 küldetésben vissza fogunk emlékezni Price-nak az emlékeiben, hogy ő, mikor még hadnagy volt, neki volt egy mesterlövész küldetése, amiben az volt a feladata, hogy Csernobilban, azonban is azt hiszem Pripyatban, de hülye vagyok itt. Pripyatban lesz egy küldetése Price-nak, ami Macmillan századossa, hogy egy mesterlövész küldetés, amiben igazából meg kell ölniük Zakhaevet egy nagyon nagy mesterlövész puskával. Tehát a következő küldetés, a 7-es, az az All Gilled Up, amiben lesznek durva dolgok, tehát ott is eljutnak egy hotelbe, felmennek a tetejére, és igazából a 8. küldetésben van kijövve pedig Price ellövi Zakhaevnek a bal karját, és igazából aztán elmenekülnek, és itt azt hitte Price, hogy meghalt Zakhaev, de amúgy no. A vége fele szerintem a Code 4-nek már nem annyira úgymond a csatához tartozik, hanem már igazából ahhoz, hogy ne törjön ki a 3. világháború. Ezek utáni küldetésekben még annyi fog történni, hogy 8 órával később Al-Assad halála után rajta kapnak a Task Force 141-en és gyorsan el kéne meneküljenek, ami sikerül nekik, aztán pedig megkeresik Zakhaevnek a fiát, hogy hát ha ő elmond valamit az apjának a tetejéről, vagy hogy hol lehet. És erről a küldetésre még csak annyit kell tudni, hogy igazából elkapták volna, ez egy nagyon nagy volna, hogy a fiú, mikor megtalálja fejbe lövi magát, ezzel ugye meg is hal, tehát ez az eset is elúszott. Ezután pedig Zakhaev megfenyegeti úgymond, hát amúgy tényleg megfenyegeti az amerikai és brit egységeket, hogy azonnal hagyják el Oroszországot, különben nem lesz valami jó vége, és ezt hallgassátok. Miután Zakhaev megfenyegette Amerikát és Nagy-Britanniát, ezután aktivál egy rakétát, amit hogyha a Task Force 141 és a USMC-nek nem sikerül megállítani, akkor 31 millió ember hal meg. Mindenféle vorumot, meg mindent körbejárnak, megállítják a rakétát. Küldetésük egy autós üldözésbe fog keveredni, hogy mondja. Miután az ultranacionalisták elkezdték kergetni ugye a Task Force-ot és a USMC, ezután miután
A ultranacionalisták elkezdték kergetni a Tesco-t és a USMC-t, ezután egy olajszállító felrobban, és mindenki cselekvőképtelen lesz, mivel hogy egyszerűen leszakad egy híd, és senki nem fog tudni csinálni semmit. Mindenki földön, Zakem és 2 embere sétálnak előre, ellenőrzik, hogy mindenki meghalljon. Mikor éppen oda jönnének Soaphoz, Price egy géppisztolyt, jó, hülye vagyok. Price egy pisztolyt oda csúsztat Soaphoz, amivel végez Price. Itt vagyok ilyen hülye bal, oda csúsztat neki egy pisztoly, amivel végez Zuckervel és 2 őrével, úgymond. És igazából ennyi lenne a Code 4 Modern Warfare-nek a története. Én nagyon szépen köszönöm, hogyha megnézted ezt a kurva szar videót, mert szerintem olyan szar lett, hogy tehát az... Békésben lennék, azt mondanám, hogy olyat még emberfia nem fiad. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek. Hát nem tudom, hogy mennyi munkám lesz benne, mert igazából... Fú, de remélem nem annyira sok. A fényekért elnézést kérek pont így a videó végén, mert félúton vettem észre, hogy amúgy alig látszódom, na mindegy. Tehát... Én Peti voltam, ha szeretnétek ebből még második részt, tehát hogy elmondom a kodoknak a történetét, ugyanennyire szarminőségbe, vagy ne szarminőségbe, azt pedig eldöntitek, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Peti voltam, puszi!